Vértesboglár a Vértes-hegység keleti lábánál fekvő ősi település, és nevéhez hűen szinte csokorba szedi, Boglárba foglalja a széljárta löszpuszták virágrengetegétől a szurdokvölgyek komor szikláinak sötétségéig tartó élőhelyek láncolatát. A gazdag, változatos táj, a tájból áradó harmónia méltán avatja ezt a települést a Vértesi Naturpark egyik legszebb boglárjának, égkövének. Vértesboglár történelme alapján megkaphatná a kétszer foglalt mező jelzőt is. A helység mai nevét legkorábban az 1187 előtti időkben említik, harmadik Béla királyunk anyjának, Eufrozinának birtokaként. A száműzetésbe kényszerült anyakirálynő a fehérvári kereszteseknek adományozta itteni földjeit, majd az 1332-ig a Csák nemzetség birtoka lett. A falu a török hódoltság idején teljesen elnéptelenedett, és csaknem 2 évszázadra a természet hódította vissza az elhagyott vidéket. Az újabbkori másodszori honfoglalásra az 1700-as évek közepén került sor, amikor is a csákvári Eszterházy uradalom felhívására német telepesek, svábok érkeztek a lakatlan vidékre. Az első hullámban érkezők azonban megrémültek a török kor utáni zord körülményektől. Rövidesen tovább költöztek a telepesek útvonalán, a Dunán, Bánátba. A sváb elvonulásként emlegetett történet fő kiváltó oka az volt, hogy a föld terméketlen lévén alig adta meg a szükséges élelmet, miért többen házok elébe karót ütvén, házukat szalmakötéllel hozzá kötvén, lakásukat odahagyták. Az 1760-as évektől a második hullámban a Fekete-erdő környékéről idevándorolt németajkú népesség megkedvelte a falut és a környező földeket. A birtokba vétel óta, immár 250 éve, szorgalmas munkával művelik szántóföldjeiket, szőlőskertjeiket, alkalmazkodva a folyton változó körülményekhez. Vértesboglár legellentmondásosabb története az 1848-as szabadságharc végnapjaihoz fűződik. Strejt Miklós plébánosként 18 éven át szolgálta a falu közösségét, és lelkipásztori teendőin túl jó tanácsaival, gyógyfüveivel is segített a rászorulókon. A legendák szerint a kolera járvány idején megmentette a falu kisbírójának életét is. Az 1849-es debreceni függetlenségi nyilatkozatot Vértesbogláron 1849. április 14-én König Mór káplán hirdette ki. Strejt Miklós plébános pedig azzal a tanáccsal látta el a harcba készülőket, hogy a kiegyenesített kaszák helyett vasvillágba illesszenek hosszú nyelet. A falu bírója és kisbírója azonban feljelentette a két papot. 1849. augusztus 17-én dragonyosok vágtattak be a plébánia udvarára, hogy elfogják a rebellis káplánt. A beosztottjáért aggódó Strejt Miklós csupán annyit kért, hogy elkísérhesse König Mórt. Útközben a káplán nem köszönt egy útjába kerülő osztrák tábornoknak, ezért a feldühödött főtiszt káromkodások közepette Kossuth kutyának titulálta a fiatal papot. Strejt Miklós panaszt emelt a durvaság ellen, kikérte magának, hogy az osztrák tábornok egy papot kutyának nevezzen. Emiatt őt is elfogták, és mindkettőjüket a hírhedt pesti katonai erődbe, az új épületbe kísérték. A két papot kötél általi halálra ítélték, de végül Strejt Miklós ítéletét akasztás helyett kegyelemből golyó általi halálra változtatták. Még egy utolsó rúgásként a tiszteletben megőszült pap kivégzésénél nem viselhette reverendáját. König Mórt végül 15 év várfogságra küldték. Az otthon maradt feljelentőket is elérte azonban a végzet. A bírót börtönre ítélték, a kisbíró pedig, kinek életét a kolera járvány idején megmentette az elárult pap, öngyilkos lett.
A gyönyörű, széles főutcával, átgondolt tervezéssel épült község a mai napig megőrizte eredeti telepes falu jellegét. Legrégebbi épülete az 1760-as években az egykori birkásházból kialakított volt parókia, melyet Fellner Jakab tervezett. Vértesbogláron találhatunk még néhány telepes házat is az 1800-as évekből. A kicsiny ablakok mögött nem lehetett könnyű az élet. De ma mégis úgy hatnak ezek az épületek, mintha a népmesék korából felejtették volna itt a hajdani építőik. A templom mellett a központban található az egykori pékség épülete. A ma már használaton kívüli kemence és a majd 4 méter hosszú sütőlapát több mint 60 éven át szolgálta a pékeket, akik ellátták a falu lakóit friss kenyérrel. A faluból kivezető utak mellett a régi szokásoknak megfelelően gondozott kőkeresztek láthatók. A 4 égtáj felé állított keresztek az erre járók, a vándorok oltalmazójaként több mint 100 éve őrzik a faluba vezető utakat. A falu szépen rendben tartott temetőjéhez gazdagon megépített kálvária előtt vezet az út. Az egyház és a falu közössége nagyon sokat tett ennek a 14 kőoszlopból álló szakrális szobor együttesnek a megmentéséért. Eredeti helyükön ezeket a kőoszlopokat benőtte a bozót, azonban a közösség úgy döntött, hogy átköltözteti azokat. Most megújulva a Kálvárián a temető felé vezető út mentén nyújt vigaszt a szomorú gondolatokkal erre járóknak. A temető felé vezető úton egy kőoszlopban színes Mária kép látható egy vadkörtefa árnyékában. A porcelánra festett arc váratlanul bukkan elő az erre járó idegenek előtt, de a helyi emberek is gyakran megállnak e különleges emlék előtt. A fájdalmas Mária szobrot egy helybéli balesetben meghalt kislány szülei emeltették a 30-as években. A gondos közösség erre az értékre is vigyáz. Ezt az emléket is nemrégiben újították fel. A temető kapuján túl szép formájú kápolna, a kápolna körül ápolt sírok sorakoznak. Az elődök emlékei között járva nem csak a múltra, de óhatatlanul a mai élő emberekre is gondolunk. Az eleven tradíciókra, amelyeket évszázadokon át folyamatosan életben tartottak, és tartanak ma is. A község központjában áll az 1810-ben épült az Eszterházyak által emelt római katolikus templom, melynek védőszentje Assisi Szent Ferenc. Az épület impozáns külseje, a templom belső méretei, a festett fából készült oltár, a stációk faragványai jól átgondolt művészi igényről árulkodnak. Ebben az emelkedett, szinte ünnepi környezetben szívesen időznek a hívek. Az itt élő emberek komolyan veszik vallásosságukat. Pontosan tudják, hogy a hitélet, a templomi jelenlét az egész falu közösségének is megtartó ereje. Róza néni, a templomi sekrestjés büszkén mutatja meg a templom dúsan faragott tabernákulumát, az oltárt, a kegytárgyakat, melyek az ő gondozásában várják minden vasárnap a reggeli szertartásokat, de a legbüszkébb mégis az 1890-es német nyelvű nagybibliára, melyet családja adományozott az egyháznak.
A családi ereklyét mai napig nagy gonddal őrzi, és szívesen lapozgatja az ideérkező látogatóknak. A Nagy Bibliánál is régebbiek a templom előtt sorakozó védett 19. századi szobrok. Nepomuki Szent János, Szent Vendel, Szent Flórián védőszenteké, akik több mint 100 éve őrzik a kis települést a vizek, a tüzek, a gazdaság káraitól. A háború és az azt követő kitelepítések, a lakosságcsere jelentős változásokat hozott a helyi lakosság összetételében, de a sváb hagyományok ma is élénken élnek az 1000 lelkes falu mindennapjaiban. Itt még valóban ünnepnap a vasárnap. A falu apraja nagyja elmegy a reggel 8 órakor kezdődő misére. A harangszóra érkező családok, fiatalok és öregek ünnepi ruhában köszöntik egymást a templom bejáratánál. Hamar megtelnek a padsorok, felcsendül az orgona hangja. Az istentisztelet végeztével még néhány szót váltanak az ismerősök, majd az asszonyok hazamennek, hogy a menetrendszerű pontossággal délre elkészülő vasárnapi ebédet megfőzzék. A férfiak pedig kisebb baráti csoportokban kimennek a faluval szinte egybeépült 3 pincebokor egyikébe, az éppen soron következő barát pincéjébe egy kis beszélgetésre. Ezekhez a mára védett, teljesen nyitott kis pincebokrokhoz több felől is vezet az út. Kerítés sehol, a szomszédok összejárnak. A hagyományos formájú kis pincék nem csak külsőségeikben őrzik egykori formájukat, de a szépen díszített ajtókon belépve, mintha a múltból kapnánk ízelítőt. A jellegzetes szellőzőkövek alatt több 100 éves pinceboltozatok rejtőznek. A szőlőkultúra ugyan elveszett a 70-es évek nagyüzemi táblásítása miatt, de megmaradt a múltból a pincekultúra, mely az építészeti emlékek megőrzésén túl gazdag emberi kapcsolatokat, összetartó közösségeket rejt magában. A kis pincék többsége megőrizte eredeti berendezéseit. A több mint 100 éves prések megoldásai ma is használhatóan hirdetik egykori készítőik ügyességét. A falu legöregebb prése az egykarú emelő elvén működő úgynevezett bálványos prés, ma is kitűnően működik.
Az építmény legfontosabb része a szépen díszített, több méter hosszúságú gerenda, a bálvány. Ennek egyik végét rögzítették, és egy súllyal terhelt orsó segítségével szabályozták a nyomóerőt, így kevesebb erőbefektetéssel könnyebben ment a munka. A régi kőtálcán 164 éve csordogál a szőlőleve minden szüret idején. A szüret nagy esemény a falu életében. A kis pincék előtt sorakoznak a tisztításra váró hordók, a gondozott tőkéken az érett szőlőfürtök. A mintaszerűen művelt kis szőlőskertek bőségesen ellátják a családot, a rokonokat, barátokat a jófajta nedűvel, de ma már sokan vásárolják a szőlőt. Az évenként megtartott helyi borászati versenyek legfőbb célja, hogy életben tartsák a szőlőműveléssel, a minőségi borkészítéssel kapcsolatos évszázados tapasztalatokat. Az élő hagyományokat jól jelzi, hogy a fiatalok nem csak a munkában, de a baráti kapcsolataikban is átveszik az apák helyét, így biztosítva a kis település mindennapi hagyományainak apáról fiúra szálló örökségét. Ez akkor melyik, Béla bácsi? Ez a rajnai. Ez a rajnai. Rajnai Riesling. Weißriesling németül. Megkezdjük. Ez egészségesekre. A pincebokrok kis társaságai a vasárnapi beszélgetések alkalmával megkóstolják a vendéglátó borait. Az idősebbek a régi szokás szerint vasárnap 10 órától délig ülnek össze a pincék előterében. Igaz, a fiatalok már nem tartják be a hazamenetel pontos idejét, a látogatási sorrendet. Aki épp ráér, az fogadja a barátait. De a szép szokás él, és ez a legfontosabb üzenet a jövő számára. A korábban erdőből, mezőgazdaságból élő faluban az emberek hétköznapjai nehéz munkával teltek és telnek ma is. Ma már jelentős az eljárók száma, sokan dolgoznak a környékbeli városokban. Az itthoni kertek művelése, a még meglévő háziállatok gondozása bizony az idősebbekre vár. Az ólakban, az egykor itt készült jellegzetes, évszázados hidasokban nincsenek már disznók, már baromfi is csak elvétve akad. Mária néni hidasát több mint 100 évvel ezelőtt készítette egy helybeli ácsmester. A falu körüli nagylegelők egykori birkanyájaihoz tartozó épületek is nagyrészt eltűntek. Emléküket mára csak egy pár száz példányból álló természetvédelmi célból tartott rackanyáj őrzi. Ezek a junyájak által legelt hegylábi legelők biztosítják a táplálékot, az ürgét a több mint 100 éve itt fészkelő, ritka ragadozó madaraknak. Ezen látnivalókat mutatja be, és oktatja életszerű tapasztalatokra a gyerekeket a település határában található egykori Jutanyán kialakított Boglár-tanya erdei iskola. A falu múltjának, közösségi kultúrájának tárgyi emlékeit a település tájháza őrzi. A korabeli sváb parasztházban és annak udvarán az itt élő lakosok gyakran tartanak különböző összejöveteleket. A nemzetiségi tánccsoport, a vértesboglári kórus rendszeres fellépői a naturparki és egyéb térségi rendezvényeknek. A
A községben minden évben nemzetiségi napokat tartanak. Az ünnepek idején a tájház kocsi színjében beindul az élet. Megnyílnak a nyikorgó kredencek, előkerülnek a régi bútorok, ládák, padok, fazekak, az öreg sparheltekben meggyullad a tűz, és újra előkerülnek a régi receptek is. Régebben a szegénység miatt a főzésnél bizony nagy szükség volt a háziasszony találékonyságára. Egy régi boglári mondás szerint a spórolást a gyufánál kell kezdeni. Készül a szűkösebb időkben gyakran elkészített, hagyományos váb étel, a babtészta. A házilag gyúrt széles metélt és a fűszeres ízű puhára főzött bab keveréke még ma is felkerül a vértes boglári családok asztalára. Jellegzetesen boglári ételként tartják számon a helyiek a dinsztelt káposztával és krumpligombóccal tálalt fasírtot. Elkészítéséhez nagy gyakorlatra van szükség, mert a főtt krumpli és a liszt helyes aránya eredményezheti a szépen egyben kifőtt gombócokat. A karácsonyt megelőző böjt utáni jellegzetes helyi étel volt a dinsztelt kolbász, melyet a karácsonyi éjféli mise után fogyasztottak. A kolbász jó bő szaftját a dinsztelt hagyma és a házi paradicsom adta. Egy ügyes és egyszerű találmány az a fémcső, melyet a háziasszonyok találtak ki, de a helyi bádogosok készítettek el. Segítségével készül az egyik helyi jellegzetes édesség, a füles fánk. Az asszonyok a fémcsőre tekerik fel a fánk tésztáját, ezt egy zsinórral átkötik, majd forró zsiradékban néhány perc alatt kisütik. Az ünnepek alkalmából sokan összegyűlnek a tájház udvarán. Gyakran érkeznek vendégek a környékről és Pirbaumból, Vértesboglár és Csákvár német testvérvárosából is. Mindenki számára fontosak ezek az események, hiszen ezek a találkozások erősítik az összetartozás élményét. A tájház más alkalmakkor is nyitva áll. A tolfosztás, a kukoricamorzsolás idején is betérnek ide a hagyománytisztelő felnőttek, a gyerekek pedig megismerhetik és kipróbálhatják elődeik egykori használati eszközeit, régi, hasznos szokásait. A tájház tiszta szobájának tárgyai sok titkot őriznek. Egy hajdani cselédlány Sirilla György nagyapjától kapott kofferrel érkezett vissza a faluba. A koffer ma is látható. Egy különlegesen faragott képkeretből Jézus tekint le a látogatókra. A sublót kihúzott fiókjaiban pedig régen, lakodalmakkor színes sütemények illatoztak. Minden fiókban másfajta édesség várta a vendégeket.
A régmúlt emlékei mellett a fiatalok is bekapcsolódnak az új hagyományok meghonosításába. A községben a közelmúltban alakult meg az 1000 jó és 1000 ló hazájához hűen egy fiatal lányokból álló lovasportegyesület. A lovastorna ritka, elegáns sportág, amely egyre több gyereket csal ki a szabadba. A sportpálya, a jó levegő, a lovak közelsége, a szervezett edzések sok hívet szereztek a környéken. A kis csapat tagjai közül néhányan már komolyabb sikereket is elértek. Vértesboglár hagyományokat tisztelő közössége a 3. évezred változó körülményei között sajátos utat választott az elvándorlás, a népességfogyás megállítására. A település felnőttjei, vezetősége a jövő befektetéseként a gyermeknépességet már évek óta igyekszik minél több élményhez juttatni saját szülőföldjén. A nyári tematikus táborokra már olyan nagy az érdeklődés, hogy nem is tud mindenki eljutni. A gondolat elindítóinak az volt a szándéka, hogy a település közösségével gyermekként eltöltött kerékpártúrák, szalonnasütések, nyári táborok, rendezvények, élmények, közösségformáló szerepe elősegítse, hogy az új évezred hatalmas kihívásai között is a szülőföldjükön tartsa a már itt élőket, és visszavárja az innen származókat.